Csak nézz körül a világban. Vedd szemügyre a természetet. Vagy nézz tükörbe. Nézd meg a szemedet. Ezernyi színben pompázik. Mindegyik egyedülálló. Mindegyiket Isten teremtette. Ő teremtette a világegyetemet, és téged is. Személyiséget adott neked. Gyönyörűnek teremtett meg. Tisztának. Megismételhetetlennek. Minden nap Isten ad neked életet. Ő általa lélegzel. Eljegyzett magának. Szeret téged. De valami elromlott. Megcsaltuk őt. Nem bíztunk többé benne. Vétkeztünk ellene. Elszakadtunk tőle. Bár még mindig élünk, lassan haldoklunk. Ezért más megoldásokba keressük a megelégülést, hogy betöltsük az űrt. Szex. Alkohol. Drogok. Pénz. Karrier. De semmi sem működik. Minden csak pillanatnyi örömet ad. Minden a pusztulás útjára lépett. Egyre jobban eltávolodunk. Bármennyire is keressük a megelégülést, nem találjuk. Isten nem kívánja a bűnös ember halálát. Nem azért teremtett meg, hogy összetörjön. Azért teremtett meg minket, hogy kapcsolatba kerüljünk vele, hogy te is megismerd őt. Isten emberré lett. Törékeny teremtménnyé vált. Megkísértetett, de sosem vétkezett. Azért jött, hogy megmentsen. Neked is sok bűnöd van, amiért meg kell valakinek fizetni. A bűn halált nemz. Még a legkiválóbbak is elbuknak. Mindenki vétkezett. Azért, hogy ki legyen fizetve a bűneidért az ár, valakinek meg kell halni. Neked, vagy Jézusnak. Jézus ezért vette magára a bűneid. Jézus feláldozta az életét a tiédért cserében. Meghalt helyetted, mert öröktől fogva szeretett téged. Eljött a péntek, amikor megfeszítették mindannyiunk bűnéért. De a harmadik napon örömhír szólt. Jézus feltámadt.
Tiszta volt. A halál nem tarthatta fogva őt. Ő szól most is hozzád. Nem azért jött, hogy elítéljen. Azért jött, hogy életet adjon neked. Hogy bízz benne. Meg akar bocsájtani neked. Ahhoz, hogy valaki megbocsájthasson neked, bocsánatot kell kérned tőle. Örök életet akar adni neked. De az örök életet neked el kell fogadnod ahhoz, hogy az a tiéd legyen. Jézus mindezt azért tette, mert szeret téged. Azért tette, hogy kapcsolatba kerülhess vele. Szeret téged. Elhiszed ezt?